A kis település, amely minden évben tortadíszbe öltözik, hiszen édességkreátorok érkeznek szerte a nagyvilágból, hogy bemutassák alkotásaikat. Mielőtt vagy miután megcsodálják a helyi megújult tájházat. Kisfalusi selfie sorozatunk mai főszereplője az 1600 lelkes palotás. Indulunk! Lassan 100 éves. Eddig őriztük, és most már itt egy méltó helyre került. Itt mindenkinek elmondom, hogy ez az én nagyapámnak a vőlegény ruhája. Büszke vagyok és rá. És az olyan nem, hogy nézed is, megszagolgatod néha, és nagyapa mert hogy a papának az illata. Nagyapa jut eszembe. Nagyon tündéri, jó ember volt. 1935-ben volt az esküvőjük. Itt van alatta a nadrág, egy bricsesz nadrág, itt van a kabátja, itt van a csizmája. Egyik legkedvesebb. Tárgy. Ez már az értékek háza, amely udvara hamarosan megtelik családokkal, akik együtt esznek, főznek, sütnek, énekelnek, így őrizve a hagyományokat. A 30 éves álmom jött létre, valósult meg. A Magyar Falu Programnak volt egy ilyen pályázati lehetősége, melyel éltünk. Tisztelegve elődeink előtt, szeretnénk bemutatni az eszközöket, használati tárgyakat. Hálával és szeretettel gondolunk őseinkre, apáinkra, nagyapáinkra, dédapáinkra, akik fáradtságos munkával sok mindent megteremtettek itt vidéken. Ez egy értékmentés. Hát öröm itt lenni. Az értékek házában, hogyha ide jön a látogató, akkor Katika mindent elmesél. Olyan jó dolog, hogy tehát nem személytelenek a tárgyak, hanem azért valamennyire kötődnek hozzám. Legtöbb tárgynak ismertem a gazdáját, tudom, hogy ez kitől van, kiadta. És ki a leszármazottja most. És pontosan, hogy még a faluban érnek-e belőlük. Még most is adnak. Tehát még most is van, aki azt mondja, hogy hát eddig őriztem, ez a nagymamaé volt, vagy anyósomé, vagy anyámé volt. Én már akkor nem őrzöm otthon, hanem elhozom ide. Cica nagyon sokszor itt van, nem tudom ki, de ez valahol van neki gazdája, nem tudom hol, de ő jön. Egy falusi ház nincs macska nélkül. Ebbe kérem szépen vonulni, vonulni kell. Az ünnepen. Tehát a viseletet viselni kell. Nem lehet úgy, hogy magamra kapom, aztán szaladok benne, meg úgy áll, ahogyan. Ez egy közösségi tér, ahol nem csak megmutatjuk, hanem együtt csináljuk. Azt szeretnénk, hogy élő legyen, tehát korosztályok, generációk együtt tudnának ünnepelni, vagy csak kikapcsolódni. Itt volt nyáron egy tábor a faluba, és a gyerekek eljöttek ide, és elhozták őket bemutatni. Hát itt olyan viháncolás volt, úgy tetszett nekik, mindenbe belekóstoltak, mindent megnéztek, tehát fogtak a kezükbe, és azt mondta az egyik gyerek, hogy ez olyan jó hely, mert itt nem kell attól félni, hogy azt mondják, hogy ne nyújj hozzá. Édes ez a tészta, mint a csúfatot méz, ezért fogjuk hát meg minden darabot, 9 kéz. Szeretem a Dardónai papot. Ez a torta kalandszebb, mint a áfonya. 47-es a mentes gesztelés, tejtojás rutinmentes. Én a mentessége miatt adnék valahova egy magasabb pontszámot. Meglepődtetek, amikor kiderült, hogy egy 1600 lelkes településen van torta verseny? Nem lepődtünk meg, nagyon örülünk neki. És tök jó, hogy itt vagyunk, mert nagyon jó dolgokat kóstolunk. Nagyon sokan hoznak ugye a hagyományos vonalat, ami azért jó, mert sok esetben van egy kis újragondolás benne, amit mi nagyon szeretünk, de többen itt a vidéki területekről is már megfogták ezt az új hullámos francia gasztronómiához köthető cukrászvonalat. Szeretik az emberek ezeket a típusú versenyeket, és tényleg ide utaznak több órát azért, hogy itt legyenek. Nagyon gyönyörű munkák vannak, mindig nehéz a zsűrinek a feladata. Ez egy közösséget építő történet? Örömmel és könnyes szemmel tapasztaltam, hogy régen elköltözött palotásiak. Hazajöttek a rendezvényre, családok egyesültek, régi osztálytársak találkoztak. Mindenki szereti a tortákat, édességeket. Engem Aranka hívott. Ő látta munkáimat, sokat sütök. Ő mondta, hogy jöjjek, nevezzek, nézzük meg, hogy itt mit jelent. Annyira sokan jöttek vissza, hogy nagyon finom volt, még kérünk, hogy nekem ez ilyen lendületet adott.
Szerencsékre a Magyar Falu program kiírásra került. Itt a Művöldősi Házban szerencsére sikerült 2 darab nagyképernyős televíziót beszerezni, padokat, asztalokat, rendezvénysátrakat, tehát itt a Torta Fesztiválon is tudjuk ezt hasznosítani. Eddig sajnos kölcsönkértünk, vagy időnként bérelni kellett, most ez óriási segítség, ez jelent számunkra. Lehet azt mondani, amikor te egy ilyen falu rendezvényre érkezel, hogy egy kicsit hazatérsz? Igen, lehet, én falusi fiú vagyok. Én valahogy egy ilyen kicsi közösségbe érzem magam jól, ahol mindenki ismeri a másikat, és ezáltal, hogy mindenki ismeri a másikat, saját tapasztalatból mondom, mindenki segíti a másikat. És szerintem az életben ez a legfontosabb.